Hittem nem ezt érti följédet közül. Most is még egyszer kell a más. Lassan, már! Reggel 5-ig volt. Utána visszamentem, hogy az első Szép volt! nem láttam, még egyszer. Még egyszer nem látjuk. Legyen már egy Meg fogok fagyni. Úgy kell neked. Harry Potter és a vízátfutás. Meg fogok fagyni. Mondhatom azt, hogy Harry Potter és a bölcsi kösvény, tudod? így jártál. Legyen már egy replay. Nem figyeltünk. Menjünk már vissza, és fel megszárítkozni. Szerintem még egy szól. Ah,